Na, itt is lennénk a Clash Royale-ban. Itt van velem Milán. Hello! És most egy olyan videóval készültünk. Egy pár friendly-ket fogunk nyomni nektek. Friendly-ket, meg talán egy pár battle-t is nyomunk. Igen, beindítjuk a YouTube csatornánkat. Igen. És én is próbálom felvenni, csak nem tölt valamiért. Meg, hogyha van kedvetek joinolni a klánunkba, akkor Nagyfiúk a neve a klánunknak. Hogyha úgy gondoljátok, hogy joinolni szeretnétek. Mindjárt toljuk a friendly-t, csak még a Milán még nem tudom, valamit csinál. Ugye 8-as lennénás vagyok, van 3 legendary, úgyhogy jól csapatjuk. Nincs valami jó shopban. Battle Ramp 150 gemnél csak az van. Még amúgy majd lehet, hogy nyomunk máskor egy challenge-et. Oké, most itt vagyok, Clash Royale Friendly Battle-t fogok csinálni a haverommal. Hello! Zénóval. Hello, buddy! Szóval ez a csatorna, egy ilyen négyen fogunk videókat felrakni a csatornára. De most csak ketten tudunk itt lenni. Ja, a többiek Sajnos. most nincsenek itt. Szóval most csak az Zénóval egy pár friendlit nyomunk, lehet, hogy támadunk, meg ilyenek. Szóval Csak így Zénó hülyéskedünk. kezd egy friendlit. Akkor küldök egy friendit. Ja, várjál, ne fogadd el, mert... Nem baj, nem érdekeldekel. Jó. Mert csak ugye nekem már van legendary, neki még nincs, és azt beszéltük. Igen. Most várok, hogy special offer jöjjön. Ja, most mindenki itt be van zsongva, hogy jöjjön a special offer. De nem jön. Nem. Órák múlva fog jönni. Ja, Majd ennyire nekem jön mennyire. Majd amúgy lehet, hogy videóba veszik, hogy opening-olunk. Ja. Hát a legendary. Hogyha valami fő chestet nyitunk, akkor szerintem azt videóba fogjuk venni, mert megtehetjük. Ami bocsánat, hogyha így nem tudunk beszélni, így más közben csak így koncentrálunk eléggé. Igen. Hú, basszus, lava, de ezt hogy csináljam? Nincs semmi. Várjál, még kapsz mellé, még mögé, alá, hátulra, fölé. Még kapsz, várjál. Ezt hogy csináljam? Ezt nem bírom, lava. Ezt a lava megvan. Valahogy úgy. Úgy kell neked Scalormit. Rácsapatjuk. Nyomjunk egy millió. Basszus, ezt úgy elvesztettem. Esélyem nincs legendary ellen. Igen, mert főleg a Lava Hunt ellen, mert ugye nagyon sokak szerint, és szerintünk is a Lava Hunt a legjobb legendary Clash Royale-ban. Szóval, mivel ez nem menne fair. Ezért most szerintem decket cserélünk. Ja, cserélj decket. Ja, szerintem ez egy jó deck lesz. Na, csapathatjuk. Küldöm. Ez érdekes volt ez a joinolás, így késett egy kicsit. Az enyémhez képest. Igen. Szóval fogunk ilyen tornamenteket csinálni a Meg challenge-eket, meg mindent fogunk csapatni. Lehet, hogy egy pár vlogokat is fogunk nyomni. Ja. De az majd továbbiak folyamában, hogyha... De most szerintem pont vlogolnunk kellene, mert itt vagyunk Dubajba. Ja. Majd csapatjuk. Nem sajnálom. Double Ice Golemet csapatunk. Jó van. Scalormid az meghalt, azt ugye tudod. Ja. Észrevettem. De az én Ice Golemeim is. Na, ha te nézed, akkor én is nézem. De nem nézem, de felül nézheted. Így is, úgy is elvesz. Ne így állj hozzá.
bassz. Mit akarsz te frízelni, haver? Most Igen. nagyon valami nagyon cseleset fogok próbálni. Nekem meg lehet, hogy föl kéne tenni majd a telomat töltőre, de nem baj, mert közel van a töltő. Azt Nem nagyon, az nem volt szép. sorry guys. Mert nem nagyon tudtunk készülni erre a videóra, így kicsit így hirtelen abszurd dolog volt. Ötlet volt. Ja. Bocsánat, hogy nem beszélünk, csak Igen, nagyon kell koncentrálnunk. Mert itt olyan feszkók vannak. Feszül itt a gatya. Meg amúgy majd, hogyha megjönnek a többiek, lehet, hogy 2 órán belül megjönnek. Mert lehet, hogy még... basszus, ezt nem akartam elnyomni. De gyönyörű fríz volt, bassz. De nem akartam elnyomni. Gyönyörű, szebb, nem is láttam. Véletlenül oda tettem az ujjam. De szóval azt kezdtem el mondani, hogy ha megjöttek a többiek, akkor lehet, hogy elmegyünk, vagy lehet, hogy még nyomunk egy ilyen turnamentet így estére. Így ilyen semmi, csak így abszolút, így Ja, mert órákig fent szoktunk lenni. Tehát, hogy ilyen hajnali 5-ig, meg ilyenekig. Most így buli van, ugye, meg izé van. Ja, most itt 7 szünet. Dubajozás. Basszus, na, én szerintem én csak pusholok. Rán úgy döntött, hogy ő csak battlezik. Szóval, ja. Mert ő csak battlezik. És ő ezért... Én most azért tartogatom a zsemémet, mert várok egy legendary. Igen, most ilyen tök sokan vettek a csapatunkból gemet. És beléphettek a fámba, szóval... Igen, azt már mondtam a videó elején, de nagy fiúk, minden kicsivel írva. Ezeket nagy pekka. De nem baj, ezt kell írni, azt simán kinyomjuk. Ezeket a neveket, hogyha látjátok benne, akkor gyertek nyugodtan. Ez a 4, ez a második, a harmadik és a negyedik nek a YouTube csatornája. És aki második, ez a Tipcal, ez a Milán, akivel most épp játszunk. Tipcal. Elég jó, 6-os arénás. Az én jutott fel nekem 6-os arénába. Szóval én nem tudnék magamtól. De azért ő is jó szokott. Sok is vagyok. Nem tudom most mit csináljak. Most szerintem én is csapatunk egyet. Most mi elég nagy kritikus pontban vagyok, mert a mostani battle-ök, ezek nagyon sok múlik ezeken a battle-ökön. Persze, hogy rossz decket hoztam, természetesen, perfected. Az. Na mindegy, hozzuk ki draw-ra. Vagy nyerjük meg. Ez ilyen nagyon hülye duma volt, de ez muszáj volt, bocsánat mindenkinek. Aki már rage ettől a csatornától, de iratkozzatok fel, és lájkoljatok. Ja, és az egyik csapattársunk, ő már YouTube-ozik, van egy pár száz nézője. De nagyon nem jók a videói, vagy hát, hogy... Nem rossz videók, nem rosszak. Most akkor left vagy? Kilépett az ja, nem belépett, oké. Szóval amikor... basszus, ez nagyon nem megy jó. Ő is videózik, neki is vannak jó videói, rossz videói. Az az igazság, hogy ő nem tud Clash Royale-ozni. Vagy hát tud 5-ös arénás, de hát én az... ahogy ő játszik, néha hány ingeret kapok. Olyan dolgokat csinál, hogy a Witcher-t beteszi például így a Giant elé, meg ilyeneket. Tehát így nem nagyon érti a logikát a játékba.
Hát így Basszus, dupla vizet. mi is elkezdtünk ugye játszani, ő meg így pakolgat mindent. Így, amit így talál, azt így leteszi. Amúgy tényleg ezt csinálja. De, Ez most el kellett tesznem ezt a freezer. ja, nekem is most itt a Prince rakoncátlankodott, úgyhogy rá kellett tenni, ez kell valamit. Basszus! Na, mi volt? Hát, de mit csináljak? Kezdő 6-os vagyok, pedig egy 7-es, nem nagyon tudok sokat csinálni, és még egy Royal Prince-em sincsen, basszus. 1700 kupa Prince nélkül, ez azért szomorú. Hát de ugye nyilván nem a Prince a legjobb karakter. Hát de, azért erős. Jó, hát ugye kis szinten. Vagy hát relatíva kis szinten. Relatívó. Utálom a vizeldet. Én is, de csak amikor ellenem jön. Graveyard, basszus, Graveyard. Azzal nyitott? 6-os szintű és Graveyardos. Azt a rohadt. Jó. Az lehet? Hogy a francba 6-os Graveyard? Lehet. Ó, basszus, nem sajnálja. Oh, no. Yes! Na, jobban állunk, mint ő valamennyire. Ez nem múlt sokan. Gyerünk. És ugye mindenki fog föltenni videókat a csatornára. Légy terjesszétek a csatornára. Ez egy ilyen kezdő klán, kezdő csatorna, minden kezdő. De régebb óta Clash Royale-özünk. Na, Én csak szinte tegnap óta kezdtem, szóval úgy igazán. várható, hogy nem vagyok túl jó. Ez egész jó ez a deck, amivel most én voltam, úgyhogy szerintem ez Én egy eddig csapatok Clash of még Clans-t egy. Néha, de nagyon ritkán lehet, hogy nyomunk egy Clash of Clans videót. Itt is ott. Igen, de Critical Ops, még azt is lehet, hogy néha beiktetünk, mert az most egy népszerű játék, Cségó Kopi-nak hívom. Nem rossz, de nem mondom, hogy rossz játék, de jobb a Cségó. Azt kell mondjam, hogy jobb a Cségó. És hogyha minden jól megy, akkor lehet, hogy Hogy? lehet, hogy nyomunk egy-két PS4-es videót. Igen, még A tesómmal. meg, hogyha írjátok le, létszik kommentben, hogy milyen videót szeretnétek, akár iPhone, telefon, PlayStation. Xbox nem nagyon hiszem, de lehet. 360-ra. Xbox 360 néha, de néha. Call of Duty-kat például azt is írhatok, tudunk belőle videót csinálni. Akár, hogyha szeretnétek live-ot, még az is lehet valamiből. Megpróbáljuk. Igen, hát ez egy ilyen szép 4 HP-ja maradt a tornyomnak, neki 208-et, ezt le is fireball-ozzuk, röhögünk egyet, remélem leveri. Oké, persze, hogy leveri, easy win. Te is röhög. Nem, te nem zeppered le, jó van akkor. Ne zepperd le. Graveyard elszart engem. Elszarta. Milán bácsit a Graveyard, azt kell, hogy mondjuk. Nem! Nem szarta el, De elszart. de elszarta. Basszus, az Hát, egy nyeréssel kellene abba befejezni a videót, szóval ezt most nyernem kell egyet, bármennyire szar vesztem a kupákat. Persze, és egy 7-es. Nem lehet nyerés nélkül befejezni a videót, szóval Igen. Ez lesz a ezt nézzük. fő mondata. Skelly Armide. Fő mondata a csatornának. Azt kellett mondani volt. Nem lehet nyerés nélkül befejezni a vlogolást, vagy a videózást. Nagyon jó free. Ha abba hagytad, akkor segíthetnél nekem. Hát most ez nagyon-nagyon nem megy. Azt kell, hogy mondjam, hogy ez nekem se.
Nem tudom, lehet, hogy nem ezzel a deckkel kellett volna jönni, de ez most úgy nem adja ezzel a Az a deckkel. Legendary deck? Nem. Igen, ezt attól tartok, hogy ezt elvesztettük. Gyerekek, lehet, hogy elköszönünk. Milán, hogy gondoltad? Hogy érted? Nem, itt közben beléptem a Vibe-be, basszus, pedig kurvára nem akartam. Igen. Hogy lehet, hogy ennyi lett volna ez a kis videó. Aha, én még ezt lenyomom ezt a betört, Jó. hogy nem. Jó, tudunk beszélni, igen. Szóval lenni beszélni magyar. Igen. Meg angol. Amúgy írjátok le kommentbe, akkor légy hogy milyen videókat csináljunk, mert tényleg örömmel csinálunk nektek bármilyen videót. Ha ameddig feliratkoztok. Igen, ilyen optimisták vagyunk, rohadtul. Na. Basszus, nem lehet túl késő freeze. Lenyom. Ne, scary army. Oh, Jesus, Scary Army! Szerintem meg lesz. Scary Army! Szerintem befejezzük ezt a nyerésre. Egy nagyon minden nagy Scary push-oda. Army! Már befejeztem. Védekezni kell neki. Ez nem lesz meg. Ez nem volt mesélzés. Na, menjünk egy Hog Rider Baby Deck is. Nem, ez nem volt jó ötlet. És amúgy bejelölhettek Game Centerem, Zeno 0505 a nevem. Jelöljetek. Ez az! Gyönyörű! Megvan. Nyertél? Nem biztos, de nagyon úgy állok. Ugye ez? Igen. Amielőtt még valaki nem érteni, hogy van ez, hogy egyszerre tudunk játszani. Ő tablete, ő iPad-en játszik, én pedig telefonom. Igen, más accounton, ő Arena 7-es. 8-as, igen, köszi. 8-as, meg bocsi. Igen, azért Itt szarakodok. Arena 6-ba szarakszik. A többiek ilyen... Ez az! Gyönyörű! Van, aki a Oliver, akit majd megismerhettek szerintem a következő videóban. Ő Arena 6-os? Nem tudom, lehet, hogy Nagyon nézzük meg. leesett. Nézzük meg. Meg is nézzük. Szóval ezek lánunk. Van Zeno, az, akivel most beszélek, Én vagyok az első. Ő a líder. Igen. Utána itt vagyok én, Typical Co-Leader, itt a testvérem, Elite 5, The Best a Márkó a haveronk, aki vloggol, és Sonka. És bent belépett egy kínai. És utána pedig, ja. Ja, nem. Szóval Jó, nem. köszönjük, hogy megnézték. Na, köszönjük a figyelmet. Szóval 3, 2, 1, vége.